Ramon Rojas. Gyuri is említette, Ramon 2006-os születésű játékos, ennek ellenére a 2005-ösök között is simán megállja a helyét. Ezt a hétvégi Hévízi tornánkra bizonyította, és a kiemelkedő játék intelligenciája miatt esett rá a választásunk. Sorban a következő korosztályban is Jó Ádám. Hádi korosztályában kiemelkedő gondolkodással rendelkezik, mint támadásban, mint védekezésben is nagyon jól megállják. Fontos Krisztián. Azt gondolom, Krisztián, kedves edzőkollégák, hogy ezt a nevet talán érdemes megjegyezni, mert fontos Krisztián kivételes képességekkel megállít játékos, és már most ilyen elénket csillogtat, amelyek a labdarúgás szépsége, elsősorban ezek kapta ezt a Most a bemutató edzésünkön is láttuk, és ő is játszik nagyobbak között, Laci Levente. 2003-as születésű, és ahogy tanult kollégám mondta előbb, remélem, hogy az ő nevét is megjegyezzük, és szeretném kiemelkedni és kiemelni, hogy van fantasztikus futballtechnikával rendelkezik, és reméljük, hogy nagyon sok ember fog majd érte szurkolni, hogy sokból fogjon az útesti csapatnak. Orbán Krisztián. Igazából az emelte a többiek körül, hogy nagyon sok volt volt a harmadikon, meg a legtöbbet a csapatban. És ezt egy kicsit összeérésnek is számít ezt a díjat. Elhiggye, hogy elfogadni a következő is feljebb játszik egy-két korosztállyal. Kopasz Arias Szugével. Akartam mondani, hogy nehéz lesz megtanulni azt, hogy Szugével. Inkább úgy tanuljuk meg, hogy Kopasz. Mondjuk, ha az elsőkkel beszélgetünk, hogy a 2002-es korosztályról, akkor mindenki ismeri, de följebb is. Én nem mondom azt, hogy nagyon-nagyon sokat fejlődött, úgy fejlődött, ahogy kell, mert